Az Alföld. Mit nekem te zordon Kárpátoknak fenyvesekkel vadregényes tája? Tán csodállak, ám de nem szeretlek, s képzetem hegyvölgyedet nem járja. Lenn az Alföld tenger vidékin, ott vagyok hon, ott az én világom. Börtönéből szabadult sas lelkem, ha a rónák végtelenjét látom. Felröpülök ekkor gondolatban túl a földön, felhők közelébe, s mosolyogva néz rám a Dunától a Tiszáig nyúló Róna kép. Déli bábos ég alatt kolompol kiskúnságnak száz kövér gújája, deleléskor hosszú gémük útnál széles vájú kettősága várja. Méneseknek nyargaló futás zúg a szélben, karmelyik dobognak, és a csikósok kuriantása hallik spattogása hangos ostoroknak. A tanyáknál szellők lágyölében ringatózik a kalászos búza, és a smaragdnak eleven színével a környéket vígan koszorúzza. Ide járnak szomszéd nádasokból a vadlúdak esti szürkületben, és ijedve kelnek légi útra, hogyha a náda széltől meglebben. A tanyákon túl a puszta mélyén áll magányos, dőlt kéményű csárda. Látogatják a szomjas betyárok kecskemétre menvén a vásárra. A csárdánál törpe nyárferdő sárgul a király és homokban. fészkel a visító vércse, gyermekektől nem háborgatottan.